A Dávid nem engedte meg. Igen, szóval én csak ennyit szeretnék mondani. Én őszintén nem hittem volna, hogy így ez tetszeni fog az embereknek, és csak így... Ember, aki így ilyen félgőzzel megcsinálja, inkább nekünk fontos volt az, hogy mit csináljuk meg, és olyan legyen, mint amilyennek akarjuk. És azóta meg az van, hogy a legtöbb részét azt így ugyanígy mi csináljuk, így felvettünk közben, így, vagy van egy bookerünk, azt az egyet nem mi csináljuk, illetve van egy-két ember, aki dolgozik velünk ilyen... Szeretsz Excel táblákat töltögetni? Igen. Azt jól érzem, hogy ez az album bizonyos szempontból a legsötétebb az eddigi lemezétek közül, és sőt, a te számolod a lemez végén is egy ilyen kicsit ilyen posztapokaliptikus hangzású Peti, szóval, hogy így Én magamban éreztem mindig is ilyen szorongásokat, és akkor valamennyire biztosan előjönnek ezekbe a trackekbe. Mitől szorongtál? Hát... Mitől nem? Most kezdjek bele, van. Azért, ha most nem vesszük a Carsonkonnak azt a részét, amit szeretsz eltitkolni. Én nem szeretem eltitkolni. Hagyjál már békén, ne csináld már ezt, sajnálom. Hát általában az szokott lenni, hogy olyankor mi leülünk az Excel elé, csinálunk egy táblázatot, hogy akkor figyelj haver, ennyit fogsz keresni ebben az évben, hogyha helyre jössz, és akkor ennyi. Nem. Rohadt büdös az a kolbász, amit hoztál magaddal. Attila, légy szíves, ne csócsáld a fülem mellett a zenekari buszban, mert ne jársz az agyad, és vegetáriánus vagyok, és kidobom a touchot velünk szembe, amikor az nagyon vicces, amikor te beküldesz a csoportba, a zenekari csoportba egy MP3 fájlt, és akkor várod, hogy akkor most erre hogy fognak reagálni. Beküldött, hogy igen, és akkor még nem vagyok biztos benne, jó, mert nyilván otthoni demo szól, úgy hallgassátok, minden, meg a szövegízé, a másik szín. Szín, de utána meg... Szín, és esetleg és a bölömbikák. Fekete Giorgio és a bölömbikák. Hát bárki, Gál Péter és a... Kurva anyád. Média. Média diploma. Neked van média diplomád? Dehogy van. Tessék. Ennyi. Ez az apukám mondtál, hogy mi az a fantomrezgés. De ti se tudjátok? De én tudom, hát most már tudom, mert az apukám elmondta. Ja, és mi az? Most én mondjam, hát mondd el te. A legkönnyebb meg úgy lesz, hogyha szépen lassan te is beleszoksz. Ezt te írtad? Ja, igen. Nagyon nyomasztó ez a sor. Az mekkora PowerPoint, amit te írtad? Szerintem ez geci szar. Mészőjének hallottam, és ahogy azt megnézem, igen, jó lett volna, ha Mészői Géza apokalipszis szekta, azt királyom, igen. Imre! De az a kicsi, a Kálmánban, nem? Ez a Kálmán? Ja, igen. Igen. Elnézést kérek mindenkit. A Zsombora, a Bálintal, a Petivel. Szóval akkor, ha most hívnának Peti titeket, mennétek? Ugyanúgy? Hát szerintem igen. Mennyit fizet? Figyelj, attól függ, hogy mennyi van ebbe a buliban, mi is pénzből élünk, nem? Nem, ezt szeretném hogy nem pénzért mentünk el természetesen. Most már késő, ezt ki fogja vágni a Mandinál, és azt fogja fel. Pénzzel járnak. Rárakják a hirdetést. A szándékosan, tudatosan politizáló wannabe strómanék pénzért zenélnek a tanárokért. Ez tényleg nyomasztó. Majd kérem a pénzt a Rogántól. Egy nagyon kedves emlék az, hogy elmentünk az én régi gimimbe is, és hogy tök jól esett ott a régi tanáraimnak, vagy hogy nem tudom, annyira sok diákot nem ismertem már, hogy... Már leérettségiztél. Ez nagyon ciki lenne, hogyha így várnál a 9. és megérkezik számos csábról. Meg nem tudom, annyira gyűlöm azt, amikor én a saját dalszövegekről kell beszélni, mert így, de csak azért, nem? Belefutottál, ebben nagyon belefutottál. Azaz. Sőt, ezt már Mozart kitalálta a Ilyen lett ez az egész zenekar, hogy hát figyelj, a Mozart. 17. század óta semmit nem változott a zene. Csak azt akarom mondani, hogy egyébként nem ez volt az első alkalom, hogy plagizáltunk valamit, mert... Most kezd izgalmas lenni a műsor. Mert a Carzon Coma Bluesban például az akkormenetet, az full leloptuk. Itt miért pont Kollár Klemenc László? Hát a rím, tudod. Hát, ezzel most 5 kb. Ilyen halhatatlanná tettétek ezzel a sorral, az nem tudom mennyire volt meg neked. Ki akarjátok vágni, hogy igen, halhatatlanná tettük. Nem! Zsó a Berserkóban rövid hajjal, kicsit mint a szakítani próbálnátok a
iskolás boyband vagyunk image-el? Peti, vártam már ezt a kérdést? Nem, ez teljesen meglepett. Hol most néztem meg a tavalyi koncertet, ahol így ki voltál csillámporozva, nagyon ilyen metroszexuális szerkód volt. Most meg egy kicsit ilyen klasszikus rossz fiú szedbe vagy, és hogy... Én annyira tudom hozni ezt az ijesztő, ilyen utca túloldalára. Én nagyon régóta ki akartam próbálni azt, hogy milyen rövid hajam, mert világéletem hosszú hajam volt, hogy bazd meg, ez haj, visszanő. Érted? És te tényleg, hát vár akinek ugye saját. Peti, te most igazán ijesztően rossz fiús vagy például itt. Igen, Peti, én bármilyen biztosítást vennék tőled, ha megkeresd és becsögetni az ajtóba, abszolút. Teljesen bizalomgerjesztő, ne hülyeskedj. Bizalomgerjesztő. A George-tól nem vennék, azt nem, hogy azért, hogy kiraboljon. Nem tudom, egyéni szinten szerintem annyira nem foglalkozunk az ilyen image-el, imágóval. Ha úgy tetszik. Csigdám! Ott van az iskolabuszos lemezborító, és abba csak úgy ilyen, nem tudom, így beleeresztünk egy tárat mindannyian, ez a klip, igen. Hazudik most a George? Hazudik, persze. Egyébként ezt jól csinál, azon mondom most mondjuk a muzik, hogy elkezd így húzódni szét a szája a mondat végére, és akkor tudom, hogy átveri ilyenkor. Jó, köszi szépen, George, jó veled interjúzni, szóval, hogy még egy dolog... Mégis mindig visszaész. Mert imádom, igen, az egyetlen ember a George, aki minden stúdióban volt már az After történetében. Kibérelhetjük, megegyezünk valamiben, akkor. Megbeszéljük. Nekem tényleg? Hát be kell rakni be szerzőként a következő lemezre, minden dalra, egy 20%-ra, és akkor jöhettek. Jó, hogy érdekes, hogy tökéletes ez a díszlet. És neked, Peti? Hát nekem ilyen közgazdasági, nem tudom. Nem tudom. Nem tudom, rég volt. Nagyon fura a kapcsolatotok a diplomátokkal kapcsolatban, hogy észrevettem mind a hármatoknak. Nem abba tettük bele a legtöbb energiát szerintem, hanem helyette tudod így. Igen. Meg elnyomunk egy ilyen klasszik 1,5 órás koncertet. Ez nektek miért éri meg? Hát a pénz miatt, ha nem. Nekem talán a bankrablás Attival, és azért mert az volt az első dolog, amit a Petivel dobott, és ez olyan euforikus élmény volt, így eleve hallani a Peti hangját, így énekelve, mert abszolút banger, és egy hétig így nem tudtam mást hallgatni. Szóval nagyon jó volt, és nagyon örülök annak, hogy írtál dalokat ezen a lemezen, haver, és remélem, hogy ez így lesz majd a jövőben is. Jaj, de aranyosak vagytok. Jaj.